nyitó palacsintát. Krisztus királyus asszony nem sajnálta volna érte a fele országát. Kincstárából a legszebb smaragdot, karcipő, gyűrűt, feliratos trikót, akármit. Meg is hirdette a király ötletjában. Fele országon kincstáram legszebb smaragdja, a karcipő, gyűrű, feliratos trikó, akármi. Annak az embernek, aki megutáltatja velem a palacsintát. Krisztus királyus asszonynak nyomós oka volt rá, hogy megutálja a palacsintát. Ő maga volt a nyomós ok, mert gyönyörű volt, mint egy lubasemezve, széles, mint egy szalmakazat, és vastag, mint a rászpált szekresünnep szélárka. S mindez miért? Bizony azért, mert múlt fölött szerette a palacsintát. Palacsintával kell, palacsintával feküdt. A palacsinta volt a mindenek. Na, özönlöttek a hirdetésre a különböző doktorok, vizsgálók kutatásére. Egyik injekcióval próbálkozott, a másik kreolvasással, a harmadik kocsikenőcsös palacsintával. Majd ettől megundorodott. Jaj, de finom! Mondta Krisztus királyus asszony, és befalt a kocsikenőcsös palacsintából 300-at, akinek fióra rásárdegített. A reolvasás fettefoszlott, mint egy nyárvégi bárányfelhő. Csak a palacsinta, a sok palacsinta, meg a palacsinta. Tessék velem megutáltatni a palacsintát! Toporzékolt Krisztus királyus asszony az ízes, meg egy mézes palacsinta között. Korcsó akarok lenni, mint a násztár. Egy krúmos, lenge, mint a tavaszi szellő. Egy kakaós, Már úgy látszott, hogy senki sem tud kifogni Krisztus királyus asszony áldássága idején, amikor az erdő felől megérkezett a legeslegutolsó pályázó is, egy nagy darab kövér sempikáló ember. Gondolom azért sempikál, mert fejtett Achilles inas, és azt mondta: kedves Krisztus királyus asszony, dehogy is kell neked megutálnod a palacsintát. Éppen ellenkezőleg, annyit elsz belőle, amennyit csak akar. Csak az a fontos, hogy az én találmányomból egyél, mert tudja meg mindenki, én a lengelményű föld és föltaláltam a soványító palacsintát. Így szavalt a nagy uralkodó, fájós lábú, és úgy tőle hallottuk, lengelményű föld és kitalálnok. Krisztus királyus asszony lelkesült arcra a nyakába borult. Ó, megmentő, sóhajtotta. Kidállt a soványító palacsintát. Egy pillanat, mondta a nagy darab ember, kibontakozott Krisztus királyus asszony karjai között, és egy szövély bőrből csigat felkezett színét, meg egy jó hosszú zsineget fotott elő. Az egészet fölhajította egy jó magas felekvelső ágára, és egy kicsit udigáltan madzagott. Na, most jó, mondta. Ide egy palacsintát. A palacsintát felerősítette a csiga zsinórjára, és felhúzta a fa legtetejére. Tessék, Krisztus királyus asszony, ez meg. De hogyan? Rémlődött Krisztus királyus asszony. Már fölérte. Esküszöm, mi az 1000. soványító palacsintát megetett, karcsú lesz rá, mint a nászár, és lengel, mint a tavaszi szellő. Ez volt ám a mászás, mint a száperesül szakadt Krisztus királyus asszony verítéke. Fogadjunk fogyottat szekát, mire a fa tetejére ért. Tusszant egyet, és befalta a palacsintát. Én nem többével nem megyek, mondta neki keseredetten. Húzzatok föl még egy palacsintát. Azt már nem, mondta odalenni maga biztosan a kitalálnok. De a lejjebb, ide nézzünk ka. Mutatta, hogy Lekváros. Hú, mondta Krisztus királyus asszony, és recsegve, ropogva, tuszogva, fújtatva megindult lefelé. Dirdörött az ágon, sicsút a levelek, és lent, Lekváros. Megye szélen, vigyorgott a kitalálnok, és ügyes szerkezetével már is húzta a fa tetejére a következő palacsintát. Rajta Krisztus királyus asszony. De Krisztus királyus asszony, ahelyett, hogy mászni kezdett volna, elfekedett, elült, eldördült, és kitört, mint egy gengszív. De hol ér? De közöm van csaló!
arra, amerről jött az erdő felé. Nyomában a poroszlók súgtatták a pártrájukat. Futott szegény kis kitalálok, ahogy csak bírt, és közben azt mutatta. Ölik, átjárja a vezetés, pakéregre a hozvezetés, mászásra gyötörtetés nélkül nem megy. Esetleg egy kis húzásra már, tette hozzá, és váltázott a fák közt, ahogy a lába bírta. Így történt, Kriszti király kisasszony máig gömbölyű, mint a búbos kemence, széles, mint egy szalmakazal, és vastag, mint egy átvált tegres üvegszerzett pap. Bezzeg szegény nagy darab kövér fájós lábú szerét kitalálnom, éppen 10 kilót fogyott, hogy a poroszlók a bajták a közszergetését. Kihegve és kezdve néztem, megpacsosod az alakját, patusú félen, és azt mondta, nézd, mesterelme, ez a soha nem jutott halacsinta?